Egy hétköznapi átlagos helyzetben a zenész nem találkozik a hangszerének a készítőjével soha, bemegy a hangszerboltba, megveszi a hangszert, amit aztán használ a koncerteken. Ez egészen másképp alakul a népi hangszereket használó zenészek életében, amikor lehetőségük van arra, hogy a hangszer készítőjével találkozzanak, egyéni igényeik szerint készüljön el a hangszerük, amit aztán használni fognak egész életükben. A Kézből Kézbe podcast ezzel foglalkozik. Hangszerkészítőket hoz össze zenészekkel, akik a hangszerkészítők hangszereit használják. Az ő kapcsolatukról, a speciális igények megvalósulásáról és a személyes kapcsolat varázsáról fogunk beszélgetni. Sziasztok, én Barca Gergely vagyok, én fúvós hangszereken játszom, én szaxofonosként kezdtem, de aztán beszippantott a népi hangszerek világa, és emlékszem, hogy 97-ben, amikor az első gyerekem, a kisfiam született, aki most már 27 éves, akkor kaptam meg, vagy vettem meg az első kavalomat, román vagy magyar kaval, ki honnan nézi. Igen, ez egy elég rossz minőségű kaval volt, a mai napig megvan, és néha kipróbálom, de hát borzalmas gyenge hangszer volt, de engem nagyon felvillanyozott ennek a hangszernek, ennek a kaval dolognak, a kaval nevű dolognak a különleges hangzásvilága, a meleg hangja, a különleges hangsora. Sziasztok, Apárti Somon vagyok, népi fúvós hangszerkészítő. Hangszert 2017-ben kezdtem el készíteni, a lányom születésének a hetében. Erre az alkalomra szerettem volna az ő születése napjára csinálni egy hangszert, hogy azon majd én megtanulok és játszok neki, de ez a hangszer nem sikerült, így ez úgy föltüzelt engem, hogy nem hagyott nyugodni a sikertelenség, és beszippantott ez a szakma, és most már 7 éve ezzel foglalkozom. Az első 2 év ugye egy ilyen hobbi időszak volt, tehát munka után délutánonként tudtam jó esetben ezzel foglalkozni, utána ebbe beleálltam teljes bázszélességben 2019-ben, és hát ott is akkor még egy-két év csiszolódása után érkeztem el ahhoz a ponthoz, amikor már a munkáim úgy kezdtek egységesek lenni. Mostanság érzem azt, hogy kezdek megérkezni, és most 7 éve csinálom ezt. És aztán elkezdődött ez a szerelmi történetem a kavallal, ami úgy nézett ki, hogy időről időre elmentem a megfelelő boltba, és olyan is volt, hogy a tulajdonos értesített, hogy most nagy mennyiségű kavalszállítmány érkezett, menjek be és próbálgassam, és akkor ott kiraktak elém mondjuk 30 darab kavalt, vagy 50-et, sokat, ami éppen akkor frissen elkészült, megérkezett a boltba, és én akkor sorba egyenként kiválogattam, végig fújkáltam, hogy ez jó, ez nem jó, ez még jobb. És aztán végén mindig elérkeztem egy darab hangszerhez a 30-ból, ami szerintem a legjobb, nekem a legjobbnak tűnt. Hát most már persze utólag tudom, hogy ez nem így működik igazából, szóval ezzel a módszerrel lehet, hogy az adott mennyiségű árunak a legjobbját ki lehet választani, de azért a hangszerkészítők, amikor ilyen sok hangszert csinálnak, tehát nagy megrendelésre dolgoznak, akkor van, ami nagyon jól sikerül, azokat tutira elrakják maguknak, vagy elrakják a családnak, vagy elrakják a kollégáknak, vagy a mestereknek. Tehát az nem érkezik jó eséllyel, már nem érkezik el a kereskedőhöz, aki még az is lehet, hogy ő maga is leszedi a legjobbakat, és pult alól adja a kedvenc kuncsajtjainak, tehát magyarul ez a módszer nem a legjobb ebben a műfajban, hogy az ember megtalálja tényleg a jó hangszert, de én nekem nem volt más lehetőségem, így ehhez jutottam hozzá, és boldog voltam vele, nagyon magas szintre sikerült eljutnom ezzel a hangszerrel.
ami így is sokáig, tehát évtizedekig tartott ez a dolog, amikor is megláttam a Facebookon a Somának a különböző hangszereit. Hát ugye azt csak láttam szemben a hangszerbolttal, ahol ki lehet próbálni, meg lehet fújni, bár a készítővel nem találkozol, sőt a kereskedővel se biztos. Ha valakinek hangszert készítek, és őt ismerem, az nagyban motivál engem, hogyha mondjuk kifejezetten szeretem is a zenét, ismerem is, és fölnézek rá. De alapvetően minden hangszert próbálok úgy készíteni, mintha magamnak készíteném. Nyilván, hogyha engem egy nagy zenész megkér, hogy készítsek neki hangszert, akkor ott van egyfajta varázs, ilyen voodoo, ami dolgozik, de igazából mostanság azt veszem észre, hogy ez nem ez a helyes, hanem az, hogy a minden egyes szerszám mozdulat az ugyanolyan próbáljon maradni, és az emberi érzelmek azok ezt ne befolyásolják. A munka rovására nem mehet, ha én nem ismerem az illetőt. Ahogy megláttam ezeket a hangszereket, a Somának ezeket a hangszereit, rögtön tudtam, hogy ez valami nagyon tuti, ez valami nagyon-nagyon jó, nekem ezeket ki kell próbálni. És akkor elmentem a Somához, és hát tényleg az első furuját, amit megfújtam, hát úgy szólt, hogy majdnem elsírtam magam, és akkor véletlenül volt is egy olyan kaval, amit én használok, egy C-kaval, amit kipróbáltam, és egyrészt nagyon tetszett a díszítése, másrészt nagyon tetszett a színe, meg a kidolgozása, meg minden, és elkértem kipróbálásra. Kipróbáltam, jó volt, tehát sokkal jobb volt, jobban szólt, érzékenyebb volt, teltebb hangja volt, magasabbra ment, mint az addigi kavaljaim, de teljesen más volt, mint amit én megszoktam, akkor már 27 éve, vagy nem tudom hány, 27 év alatt. Én személyesen találkozok egy furujással, és élőben láthatom azt, hogy ő hogyan használja a hangszerét, az nagyon sokat segít nekem abban, hogy neki csináljak hangszert. Látom azt, hogy mennyire szorítja a szájával, morogva játszik, tehát dünnyöge a hangszerbe, nagyon feszítette az ajka, ugye, és kialakul egy érzés bennem, hogy ő milyen természetű, milyen hangerőben játszik, stb. Amik mindig körülvesznek engem, az maga a hang. Tehát, hogy kicsit azt veszem észre, hogy ahány furujás, annyiféle furuja. Nyilván, hogy van és létezik az a hangszer, amelyik jó. Azokból a fizikai adatokból elkészített hangszer, ami úgy mindenkinek jó. De nem biztos, hogy ez tényleg igaz, ahogy mondom, mert nem biztos, hogy mindenkinek jó. Szóval visszatérve, és ezt ilyen kacifántosan tudom csak megfogalmazni, ahány furujás, annyiféle igény van. Igen, itt van a két hangszer. Ez a régi, hát egy legalább 15-20 éves hangszer, tehát azóta fújom, nyűvöm, már számtalanszor széttört, tehát már többször ráléptünk a színpadon, és így ripityára tört, és akkor összeragasztottam, és meg reparáltam, de ez a hangján nem változtatott, kikopott, elfáradt, de jó kis hangszer, meg a színpadon nagyon jól működik. Jó. Úgy azt hittem, hogy jó nagy hangja van. És akkor, amikor kipróbáltam a Soma hangszerét, ami akkor még nem így nézett ki, mármint, hogy ez a díszítés, ez volt az első jel, hogy ez az enyém lesz, de akkor még nem volt ketté
szedve, tehát nem volt hangolható. De a speciális igények, itt például a billentyűzés megjelenik, a hangolható kialakítás, tehát hogy a népi furuját azt bontsuk ketté, és a klasszikus hangolható rendszert azt illesszük a hangszer testébe, akkor maga a különböző anyagok megjelenése a díszítésben, ugye a díszítés is felmerül itt a beszélgetésben, az nagyon fontos számomra, mert minden hangszerem, még amelyiket eladtam, az is az enyém. Szóval emlékszem rájuk, és a díszítés az ő anya jegye, ami alapján megismerem, visszaemlékezek rá. Azért a díszítéstől kapja meg azt a kis egyediségét, ami azt gondolom, hogy az fontos. Nem pusztán mert szép, hanem hogy nagyon jó ezt megcsinálni, nekem fontos ez a szimbólum, ez a díszítési világ. Hát azt hiszem, hogy ez a felvételen is lejön, hogy ez jóval hangosabb, nyíltabb, erősebb, nehezebb bánni vele, mint ezzel. Ez egy egyszerűbb hangszer, ez meg egy jóval. És hát az ember ránéz, és hát tök ugyanaz, szóval tényleg egy cső, van rajta 5 luk, a sípja is nagyjából ugyanúgy néz ki, nincs igazán nagy különbség. Hát ez van az ilyen fúvós hangszerekkel, hogy meg hát általában nyilván az összes többi hangszerrel is, hogy milliméter tört részei számítanak, meg hogy mekkora a belső hogy néz ki a belső kialakítása, meg mindenféle ilyen mágia, amit most a Sománál, amikor voltam nála, akkor láthattam, hogy ez hogyan készül. Megfogtam, fújkáltam, mondtam, hogy hát ez nem rossz, de nem olyan, mint az enyém. Azokat a dolgokat, amiket a régén el tudok játszani, azokat nem tudtam eljátszani rendesen, kényelmesen az újon, más dolgokat viszont könnyedén. Számomra megfogható célok, amik 2017-ben voltak például, hogy legyen egy műhelyem, hogy el legyen hangolható furujám, hogy egyszer dolgozhassak ébenből is, abból jó hangszert csináljak, hogy egyszer nézhessek rá úgy a hangszeremre, hogy azt érezzem, hogy na igen, most valami kezd megtörténni, hogy most ez vagyok én, ilyen akarok lenni, ebbe ott tudok lenni, ebbe én bele vagyok töltve, hogy ezeket a célokat úgy érzem, hogy el tudtam érni, itt egy szó mint 100, hálás vagyok a céljaimnak. A személyes kapcsolat, ha szakmailag nézzük, azért fontos, mint amit mondtam, hogy élőben láthatom, hogy milyen hangszer felhasználó, milyen technikai tudással rendelkezik az illető, és így nagyobb valószínűséggel találom meg azt, hogy milyen hangszerre van szüksége. Mint mesterséget végző ember, aki kiszolgálja a zenészt, ez a legfontosabb dolog a személyességben. Az, hogy a személyes találkozások milyen közös kapcsolódást, milyen közös élményt nyújtanak, amiből akár barátság is lehet, az mindig az élet adja. Volt olyan is a pályafutásomon, akit nem tudtam kiszolgálni, és láttam rajta, hogy valahogy úgy ő ezt ki is akarja mondani, hogy figyelj Soma, akkor ezt hagyjuk. Kétszer voltam műhelyemben, és nem találtam meg a hangot, amit ő szeretne, az igazán szeretne. Nem is mondom feltétlenül, hogy egy egyszerű eset volt, de ezt meg talán fölöslegesen mondtam, mert nem ez számít, mert én egy mesterséget végző ember vagyok, akinek ki kell szolgálni az embert, és nem a feladatköröm, hogy azt értékeljem, hogy ő milyen ember. Szóval volt olyan, és akkor én segítettem a szájába, figyelj, hagyjuk ezt, én nem fogok megsértődni. Láttam, hogy nem nehezen mondja ki. Volt ilyen is, de azért többnyire azt érzem, hogy a személyes találkozásnak a legnagyobb fontossága
az, hogy az egy térben megjelenés miatt és a közös munka miatt bizalom alakul ki. Tehát, hogyha én valamit esetleg nem csinálok meg elsőre olyannak, és szeretne azon állítani, de ő már találkozott velem, egyszerűen nagyobb bizalma van, mert talán elhiszi azt, hogy én azt szeretném, hogy a lehető legjobb legyen a hangszere. És ez néha nehéz amúgy, hogyha mondjuk van egy nagyon jó zenész, és akkor valami nem 100%-os a hangszerén, engem az nagyon-nagyon tud bosszantani, hogyha az nem sikerült. És szeretném megjavítani. Van, amikor nagyon nehezen tudom megjavítani, mert nagyon nehezen hozom össze utólag a találkozást például. És akkor Soma megfogta, és azt mondta, hogy mutasd csak a tiédet, és így megnézte a régit, és így elkezdte így nézegetni, nem értette, hogy mit néz rajta. Kiszedte a dugót, csiszolgatott, ide csiszolt, oda csiszolt. Próbáld meg most, akkor nyitunk itt egy kicsit, meg itt egy kicsit emelünk, meg ott egy kicsit húzunk, meg kipróbáltam, igen, most egy kicsit tényleg változott abba az irányba. Lehet még csinálni? Jó, még egy picit mehet. És akkor ilyen sok lépésben szépen lassan eljutottunk körülbelül ahhoz a hanghoz, vagy ahhoz a hangszer, ahhoz a síphoz, amihez én szokva vagyok, és nagyon boldog voltam, haza is mentem vele, el is vittem az első koncertre, és megfújtam, és teljesen nem stimmelt a dolog, szóval nem lehetett használni. Miért? Mert mély volt, mert azt elfelejtettem, ugye a szobában, amikor ültünk, akkor az ember egyenesen megfújja, úgy szép tiszta volt. Igen ám, de én nem így játszom, hanem főleg a koncert hevében nem figyelek annyira, és beakasztom az ajkamat, az alsó ajkamat, hogy teltebb legyen a hang, hogy hangosabb legyen. Amikor egy zenekart kell túl harsogni, akkor ez nagyon máshogy nem is lehet csinálni. Mindenesetre ez a technika, ez leviszi a hangszer hangját majdnem egy fél hanggal, egy negyed hanggal biztos, tehát tök hamis volt a hangszer. Ezt mondtam másnap a Somának, hogy képzeld, mi történt, és mondta, hogy semmi gond, hát akkor gyere vissza, és elvágjuk a hangszert, és hangolható lett. És tényleg elmentem hozzá a műhelybe, fogott egy fűrészt, kettévágta, és utána szép aprólékosan kiesztergálta körbe itt ezt a részt, rakott rá egy gyűrűt, ezt a parafát, ezt már én parafáztam meg, mert akkor éppen nem volt nála parafa, de minden esetre lett egy teljesen tökéletes, tisztasságú hangszerem, ami ráadásul sokkal szebben és nyíltabban szól, mint az előző, és még mindig csak ismerkedünk persze, de most már koncerten tudom használni, és ég és föld, azt kell, hogy mondjam.